Nemrégiben egy pár hónapja lecseréltük az autónkat, meg kellett válnunk a nagyon-nagyon-nagyon szeretett kicsi Honda dobozautókánktól, és helyette vettünk egy másik Hondát, ami szintén valamilyen szinten doboz, de egy kicsit hosszabb doboz. Majd megmutatom azt is, hogy milyen autót vettünk. De ennek kapcsán nagyon sokszor fel kellett mennünk különféle oldalakra, meg appokra megnézni, hogy milyen használt autókat lehet venni Japánban, és hát nyilván nagyon sokszor rátévedtünk olyan oldalakra, meg olyan autókra is, amik igazából kicsit kint vannak a mi büdzsénkből, de azért kíváncsiságból megnéztük, hogy milyen autók vannak. És ennek kapcsán gondoltam, hogy elmondom nektek, hogy itt Japánban, legalábbis ahol mi élünk, itt milyen autók furikáznak az utcán, ugyanis nagyon-nagyon sok olyan van, amit Magyarországon egészen biztos, hogy nem látni, és lehet, hogy még ti sem láttatok eddig. Természetesen nagyon sokban függ attól, hogy milyen autók vannak döntő többségben, hogy milyen helységben él az ember, tehát nyilván Tokióban valószínűleg sokkal másabbak a szempontok, amik alapján az emberek autót választanak. Sőt, én azt is el tudom mondani, hogy amikor Oszakában éltünk, akkor meg sem fordult a fejünkben, hogy autót vegyünk, ugyanis a tömegközlekedés annyira megkönnyíti az életet, és egy autó pedig annyira megnehezíteni az életet, hogy nem volt szükségünk egyáltalán autóra, sőt, tényleg konkrétan hátrányos lett volna, hogyha autónk lett volna. Részben azért, mert ugye a parkolót kell fizetni, részben azért, mert nagyon-nagyon nehéz közlekedni a városon belül, tehát ki sem használtuk volna. A városból, amikor meg kimegyünk, akkor pedig ott van a fantasztikus vonat rendszere Japánnak, amiről nemrég csináltam egyébként egy videót, hogyha esetleg valaki nem látta, akkor majd ennek a videónak a végén nézze meg azt a videót is. De visszatérve az autókra, tényleg nagyon sokfajta olyan autó van szerintem itt, amit Magyarországon nem látni, és gondoltam, hogy megosztom ezeket. Az a nagy helyzet, hogy én nem vagyok egy különösebb autószakértő, úgyhogy nem is vagyok benne biztos, őszintén szóval már 10 plusz éve nem élek Magyarországon, tehát lehet, hogy azóta már csomó olyan autó van, ami egyébként megtalálható otthon is, és itt is, de én erről nem tudok, vagy esetleg csak más az elnevezése, és nem tudtam róla, mint például egyébként nem is olyan rég, egy jó pár éve tudtam meg, hogy az itteni Honda Fit, az a Honda Jazznek felel meg otthon, tehát a kettő egy és ugyanaz, csak más az elnevezése. Hogyha esetleg láttok ilyen autókat, amiket felismertek, és azt mondjátok, hogy hey Viktor, de hát ezt otthon is lehet kapni, nyugodtan írjátok meg a kommentben, hogyha tévedtem, ugyanis tényleg nem vagyok szakértő, és még azt sem mondhatnám, hogy különösebben utána néztem a témának, ugyanis nem az a célja ennek a videónak, hogy én most itt egy kis előadást tartsak arról, hogy milyen autók, milyen típusok, milyen grade-ek, vagy nem is tudom, hogy mondják ezt, mik vannak, hanem az a lényeg, hogy az én személyes kis tapasztalatomat megosztom, amit napi szinten látok Japánban, amióta itt élek. Hogyha nem ismersz még engem, vagy nem ismersz még minket, akkor nagyon ajánlom, hogy nézz körbe a csatornánkon, nézd meg, hogy mivel foglalkozunk. Röviden annyit tudok elmondani, hogy Japánban élünk feleségemmel, Bogival, és most már 2 kisfiunkkal, több mint 10 éve. Mindkét kisfiunk itt született Japánban, az egyik 5 éves Misike, a másik pedig Bende, még nem töltötte be az első életévét, és tényleg nagyon sok videót csináltunk már Japánról, tényleg se szeri, se száma, hogy milyen témákban, úgyhogy akit érdekel egy kicsit is Japán, vagy akit érdekel az, hogy külföldön hogy él egy család, az nyugodtan nézzen végig a csatornánkon. De hogy milyen autókat használnak tényleg itt, ahol mi élünk, elmondom, hogy mik azok a szempontok, amik szerintem fontosak itt legalábbis ezen a környéken. Ez egy kisváros, egy japán léptékkel nézve kisváros, egy 500 000-es város, ahol élünk, Himeji, de itt, ami nálunk fontos, és tényleg fontos megjegyezni ezzel kapcsolatban, hogy szerintem a népesség csökkenés és a gyermekszületés csökkenése az Himejit pont nem érinti. Akiket én ismerek, és így tényleg most már ugye Misi is óvodába jár, japán óvodába, aztán nekünk is ugye sok vendégünk van a munkahelyünk kapcsán, meg hát nyilván sok-sok embert ismerünk, meg látunk itt az utcán, meg különféle ilyen ünnepségeken, matsuriken, meg ilyesmi. Tényleg itt Himejiben én úgy gondolom, hogy szerintem aki családot alapít, legalább 2, de nem ritkán 3, sőt, akár még 4 gyereke is van. Egyetlen egy családot ismerek, akik 5-en vannak. Nyilván, mivel hogy itt ennyire sok mondjuk így az ilyen viszonylag nagyobb család, tehát 3, 4, 5 fős család is akár, plusz még ott vannak mondjuk esetleg a nagyszülők, akik együtt élnek, így ezért itt alapvetően Himejiben sokkal fontosabb a mérete az autónak, meg az, hogy hány fő tud beleülni. Ezért én úgy gondolom, hogy Tokióval például, vagy Oszakával ellentétben itt sokkal több a nagyobb autó, amit ilyen minivannek hívnak, vagy ilyen kis busznak. A normál személyautó az pedig arányában nézve szerintem kevesebb. Ott van mellette pedig a Kei-kuruma. A Kei-kuruma az igazából csak azt jelenti, hogy ez egy nagyon kis méretű és nagyon kis köbcentiméter méretű autó. Hogyha jól tudom, akkor 660 köbcenti méretig és bizonyos dimenziókig lehet
Kei Kurumának besorolni, vagy Kei Jidósának besorolni egy ilyen autót. Az a lényeg, hogy tényleg ezek nagyon picike autók, viszonylag kis fogyasztással, és általában 4 férőhelyesek, talán néha 5. De a lényeg az, hogy ezek nagyon-nagyon jó áron kaphatóak, és nagyon könnyen fel lehet tartani, sok kedvezmény van rá, ugye nyilván, mert kisebb a súlyuk, stb. Tehát én úgy gondolom, hogy itt nálunk Himejiben ez a 2 típus, a legkisebb és a legnagyobb az, ami megy. A középen levő személyautók, természetesen nem azt mondom, hogy nem lehet látni itt személyautót, csak ezt a 2 típust, csak én úgy gondolom, hogy amiket én látok, ez a 2 az, ami túlnyomó többségben inkább szerepel így az utakon. Nem mondhatnám, hogy a japánok nem szeretik a külföldi autókat, mert ez nem így van, szerintem nagyon szeretik a külföldi autókat, és különösen ilyen nagyon menőnek tartják, hogyha valaki külföldi autót vesz. Inkább úgy gondolom, hogy az ilyen nagyobb márkák találhatóak meg, értem ez alatt Mercedes-t, Audit, Volvo-t, BMW-ből viszonylag kevesebbet látok, és elvétve látok Renault meg Peugeot itt-ott, de igazából azt nem igazán értem, hogy miért vennek Citroën, miért vennének Japánba Citroën, de azért néha egyébként látni, meg is lepődünk olyankor mindig Bogival, de minden esetre tényleg ezek a viszonylag mondjuk, hogy luxusabb, drágább automárkák, európai és amerikai automárkák azok, amik inkább mennek. Mármint, hogyha külföldi autóról beszélünk. Viszont én úgy gondolom, hogy nem meglepő, hogy Japánban kimondottan a japán automárkák azok, amik különösképpen nagyon-nagyon mennek. Nem minden japán automárka az, ami tényleg itt is nagyon megtalálható. Én úgy gondolom, hogy szerintem az ilyen sorvezető autók az egyértelműen az első helyen szinte mindenféleképpen a Toyota van. Aztán a többit így helyezésileg nem tudok besorolni, tehát van Nissanból sokat látni nagyon, Nissan, hogyha pontos akarok lenni, Hondából látni nagyon sokat, és Mazda, ami a nyugati megnevezésével a Mazda, itt Mazdának hívják, abból is elég sokat látni egyébként. Mitsubishi-ből megmondom őszintén, hogy nem lehet olyan túl sokat, persze van, és nem azt mondom, hogy nem látunk, csak így tényleg, hogyha a nagy képet nézzük, akkor Mitsubishi-ből talán kevesebb van, és található még Daihatsu, és nem is tudom még milyen automárkák vannak, de nagyjából ezek tényleg azok, amik így a legjobban előfordulnak. Ja, és persze Lexus, ami szintén egy luxusmárka, de azért legalábbis itt Himejiben bőven látni. Hogyha esetleg valaki járt már Japánban, és látott Tokión kívül esetleg más városokban sok egyéb olyan autót, mint amit én itt felsoroltam, tényleg nyugodtan írjátok rá, mert abszolút ez egy nagyon rövid kis jegyzetet írtam magamnak, hogy mikről szeretnék beszélni, de úgy nem szedtem össze különösebben ezeket a dolgokat, mert ismétlem, ez nem egy technikai videó, hanem ez egy ilyen tapasztalat megosztás. Még egy dolog, amit meg lehet figyelni Japánban, legalábbis én úgy gondolom, hogy itt Kansaiban ez eléggé jellemző, és akárhányszor voltam Tokióban, szerintem ott is ugyanez volt a helyzet. Az autók csillivilli tiszták. Szinte mindig. És nagyon ritkán lehet látni tényleg egy nagyon koszos autót, vagy nem is tudom, olyan autót, ami tényleg nem volt mondjuk már lemosva mondjuk nem is tudom hónapok óta, lehet egyet ilyet látni, de alapvetően amikor az ember így végigmegy az utcán, végigsétál egy parkolón, vagy ilyesmi, meglepő, tényleg meglepő. És amikor emlékszem, már nagyon régen voltam Magyarországon, nem is tudom, talán már egy 5 vagy 6 éve, de pont télen voltam ugye karácsonykor, és emlékszem, hogy valami, nem is tudom, nagyobb ilyen médiamek, vagy valami ilyesminek a parkolójában mentünk végig, és csodálkoztam, hogy tényleg az autók sarasak, koszosak, és most ezt nem azt mondom, hogy a magyarországi vezetők igénytelenek, vagy ilyesmi, hanem az, hogy tényleg az emberek teljesen máshogy állnak ahhoz, hogy ha akár egy kis folt is van Japánban, tényleg azért fogják, és gyorsan letörölgetik általában az emberek, és ez nem csak a személyautókra igaz, hanem hogyha valaki már járt Japánban, erősítsen meg, vagy hogyha itt él Japánban, a japán teherautók. Hogy tényleg olyan gyönyörű, csillog-villog a japán teherautó, mint hogyha új lenne, hogy konkrétan még meg is irigylem, hogy de jó, hogy ilyen tiszta az autója neki. Pedig ezt napi szinten munkaeszközként használják. Egyébként ez nagyon jellemző a japánokra szerintem, hogy tényleg tiszták, higiénikusak, persze találni rá ellenpéldát is nyilván, de alapvetően szerintem összességében a japánok eléggé adnak a közterületek és a saját otthonuknak is a tisztaságára, meg úgy alapvetően a higiéniára nagyon nagy hangsúlyt fektetnek. Először is beszéljünk egy kicsit a Toyota autókról. Milyen Toyota autók vannak? Abból van a legtöbb, és igazából
egy hajszálon múlott, hogy majdnem mi is Toyotások lettünk, de aztán végül nem. A Toyotákon belül vannak a kisbuszok. A Toyota kisbuszokból van egy ilyen kompakt kisbusz, ami tulajdonképpen majdnem ugyanaz, mint a mi Freedünk, csak a Toyota verzióban, ez pedig a... Úristen, elfelejtettem hirtelen, nem jut eszembe a neve, de mindegy, ez a Toyotának ez a kompakt kisbusza. Azt azért nem akartuk, mert egyszerűen nem tetszett a kinézete, és egy kicsit a leghátsó ülés fapados, ennél a Freed az sokkal jobb szerintünk. Aztán ennél egyen nagyobb kategóriák, ez pedig a Toyota Voxy és Toyota Noah, vagy Toyota Bokushi és Toyota Noah a japán kiejtéssel. Ez mind a kettő nagyon-nagyon szuper kis busz egyébként, mindegyik van 7-8 férőhellyel. Az egyetlen egy probléma az tényleg, hogy az olcsóbb verzióból is vannak ugye külön kategóriák, és hogyha abból a legolcsóbb kategóriát veszi az ember, az X kategóriát, az igazából eléggé szimpla. Tehát egy kicsit túl szimpla. Ugyanabban az R-kategóriában, a Hondánál sokkal jobb felszereltséggel lehet venni autókat, úgyhogy úgy voltunk vele, hogyha már ugyanannyiba kerül, akkor miért választanánk a rosszabbat, de hogyha azt nézzük, hogy a Hondának mi a teteje, tehát a legjobb felszereltségű autó, akkor a Toyota annál jóval feljebb van, még ezekben a középkategóriás Noah és Voxy autókban is. Ezek is egyébként most már az újak valami fantasztikusan, eszméletlenül menően néznek ki, ti is fogjátok látni ezt a képernyőn, és ott van a Toyotáknak ugye a krémje a kis buszokban, ez pedig a Velfire, vagy Veruhaya, és a másik pedig az Aruhado, japán kiejtéssel mondva. Egyébként nagyon érdekes, hogy ezek az autók konkrétan itt minden nap a szemünk előtt vannak, és minden nap így gondolok rá egy Aruhado, az mekkora álom lenne, hogy egy olyan autók legyen, és amikor itt videót felveszek, akkor nem jutnak eszembe a neveik. Szóval a Velfire, vagy a Veruhaya és az Aruhado, ez mind a kettő egy tényleg komoly luxusautó, nem is tudom, 6-8 millió ilyennél kezdődnek, és belül én nem is tudom őszintén szólva, hogy Európában melyik az autó márka, ami ennyire magas színvonalú autót csinál, hogy belül tényleg az olyan, hogy bemegy az ember, és mint egy költészet, vagy mint egy festmény, vagy én nem is tudom. Mercedesekből is vannak fantasztikus Mercedesek, de szerintem, megmondom őszintén, hogy ezt a japán érzéket, vagy nem is tudom, hogy mondják, tényleg ezt a japán stílust, ezt szerintem nem közelítik meg. Lehet, hogy elfogult vagyok, mert én itt élek Japánban is, és nagyon szeretem Japánt, de tényleg amikor beül az ember egy nyugati autóba, akkor kicsit azt érzi, hogy egy picit olyan, nem azt mondom, hogy rossz tényleg, de ezek nagyon-nagyon-nagyon túllőnek a célon, úgymond. A Toyota autóknak vannak a személygépjárművei, amikből újak kijöttek. Az új Toyota Prius, az mondjuk azt, hogy egy ilyen nem is tudom, nem egy különösebben nagyon drága autó, nem is egy különösebben nagyon olcsó autó, de most az új design az annyira fantasztikusan jól sikerült. Én nem tudom, hogy történt a Toyotával, de hirtelen egyik évről a másikra csak így a tervezők, meg így akik megálmodják az autó kinézetét, az így nem tudom, szintet léptek, vagy ilyen Super Saiyajin lett mindegyik, de tényleg valami eszméletlen, hogy mennyire jót csináltak. És a Prius mellett ott van az új Toyota Crown, ami szerintem ilyen szép tervezésű autót azért úgy értem nem a luxusautókból, hanem így a konzumerautókból tényleg nem sokat látni egyébként. Amikor az utcán látok egy ilyen sötét stílusút, nem tudom hányfajta szín van belőle, de egy ilyen sötétebb stílusút, amikor látok, egyszerűen nem tud nem utána nézni az ember. Tényleg valami fantasztikus. És én nem is vagyok egy ilyen autóőrült, vagy egy ilyen autó mániákus, vagy ilyesmi, de az egy annyira gyönyörű az autó, és látni fogjátok ti is, hogy nem túlzok. Tényleg a Toyota szerintem most nagyon-nagyon-nagyon szintet lépett, és annak ellenére, hogy voltak, mit tudom én, milyen problémáik, meg vannak visszahívásaik, meg ilyesmi, nem is kevés, nekik van a legtöbb, ha jól tudom. Annak ellenére szerintem a Toyota jelenleg így tényleg nem csak eladásilag, hanem kinézetileg, meg mindenféle szempontból vezető Japánban. Ott van mellette a Honda, ami egyébként, ami úgymond kis szívünk csücske, olyan, mint egy ilyen, nem is tudom, kis aranyos kiskutya, amit nagyon-nagyon szeretünk, de igazából azért vannak vele kis bakik, vagy nem is tudom micsodák. A Hondával pontosan az ellentétje történt,
mint a Toyotával. Én nem tudom, hogy mi történt a designerekkel, meg a tervezőkkel, akik kitalálják a kinézetét az autónak, de olyan, minthogyha nem is tudom, ilyen, tehát így olyan 10 szintet visszaestek volna, és körülbelül egy ilyen 30 évet visszaestek volna. Tehát valahogy sikerült elérniük azt, hogy az autóik, az új autóik, amik 2024-ben, meg nem is tudom, igen, 2024-ben jöttek ki, inkább hasonlítanak mondjuk egy Wartburgra, mint mondjuk egy modern, jól kinéző autóra. Én nem tudom, hogy ezt hogy csinálták, de ők úgy gondolják, hogy ez menő, szerintem nagyon kevesen gondolják, hogy ez menő. Annak ellenére, hogy a Stepwagon egy fantasztikus kis busz, és tényleg a belső felszereltsége is nagyon-nagyon szép. A közelében nem ér egyébként a Toyotáknak nem is tudom, a luxus kategóriás Toyotáknak a berendezéséhez, vagy a belsejéhez, de ettől függetlenül tényleg az is egy fantasztikus autó. Aztán ott van mellette a Freed, meg az N-Box, meg a kisebb autók, és Hondából tényleg eszméletlenül sokat látni, szinte bármelyikből az utcákon. Nissan autót szintén sokat látni így az utcákon nálunk. Ebből alapvetően szerintem az elektromos autók azok, amik nagyon mennek, nem is tudom, Leaf, meg van még egy, ami nem jut eszembe, vagy igazából nem is tudom, csak a Leafről tudok. Az egy különösen ilyen aranyos és jól kinéző kis menő autó, és annak is most egyébként a dizájnját egy kicsit megújították, és eléggé menőn néz ki, ilyen futurisztikusan. A másik pedig a Nissan Serena, ami szintén egy kis busz, és az is valami, ez egyébként nagyon nagy dilemmánk volt a Nissan Serena is, mert nagyon szuperül néz ki, kívül is, belül is, állítólag vezetni is nagyon-nagyon szuper, és minden szempontból egy fantasztikus autó, csak aztán végül úgy döntöttünk, hogy ugye nekünk ennyire nagy autóra nincsen szükségünk, beérjük egy kompakt kis busszal is, ami egyébként utólag be is igazolódott, tökéletes, és imádjuk az autónkat. Nissan tényleg valami se szeri, se szám, hogy mennyit látni. Nekünk is ismerőseink között nem egy embernek van Nissan Serenája, de ugyanúgy nem egy embernek van Toyota Noája, Toyota Voxia, vagy akár esetleg Priusa, és ugye nyilván Hondát is nem keveset látni. Mitsubishiből megmondom őszintén, hogy szerintem a Mitsubishi Derica autón kívül szerintem sokat nagyon különösebben nem látni. Nemrég jött ki a Derikának a mini változata, ami körülbelül ugyanaz, mint a Hondának az M-Boxa, csak igazából a Derikának ez a nagyon, nem is tudom, ilyen robosztus és személy szerint nekem nagyon tetsző menő kinézete, az így le lett picinyítve, és akkor ez a kis mini Derica, ami egyébként nagyon aranyos, meg minden, de ebből sem látni olyan túl sokat így arányaiban. És akkor ott vannak még az egyéb, mint például a Suzuki. A Suzuki-ra mondhatnánk, hogy igen, nagyon sok van Japánban természetesen, de megmondom őszintén, hogy nálunk itt Himejiben én nem látok olyan túl sok Suzukit. Talán Keikyurumákból látni egy párat, de amúgy Suzukinak én nem is tudom, hogy őszintén szóval nincs is olyan sok autója. Itt Japánban már ilyen sok típusa, kisbuszukról nem tudok, hogy nagyon különösebben lenne, úgyhogy Suzukit valamiért meglepő módon itt Himejiben, vagy legalábbis itt Kansaiban olyan nagyon-nagyon sokat nem látni. És hát ott van, amit egyébként természetesen megnézünk mindig, ezek pedig a Lexusok, amiket itt lehet Japánban látni. Én úgy gondolom, hogy Lexusból talán inkább az SUV-k mennek, amik tényleg nagyon-nagyon menők egyébként, és nagyon jól is néznek ki. Nem olyan rettenetesen drágák, de nem is olcsók. Tehát azért a középkategóriánál jóval följebb vannak, majdnem luxus kategória, természetesen fel lehet vinni a luxus kategóriáig, valamint a Lexusoknak van egy kis busza, ami hát így kinézetre, amikor a Bogival így megláttuk, amikor így nézegettük az autókat, akkor azt mondtuk, hogy úristen, nekünk ez az álom, ez a teteje a dolgoknak. Az a helyzet, hogy 20 millió ilyen környékén van, és ez nyilván nagyon-nagyon sok pénz, ez az egyik. A másik pedig az, hogy akkora hatalmas, és annyira széles és nagy és minden, tehát mint egy tank konkrétan, de nagyon-nagyon menőn néz ki tényleg. Hát belül nyilván nem kell hangsúlyoznom, hogy milyen lehet egy Lexus kisbusz, de sajnos ez nem a mi világunk, hogy úgy mondjam. Itt Himejiben eddig szerintem talán ilyen 5 alkalommal láttam, úgyhogy ezt nem mondhatnám, hogy ez egy nagyon-nagyon tipikus autó így a japán utcákon, de úgy gondolom, hogy érdemes megemlíteni, hogy meg tudjam nektek mutatni, hogy ez egy milyen kis verda. És összességében összefoglalva, hogyha most itt tényleg azt szeretném elmondani, hogy néz ki egy japán utcalátkép autókkal, stb., akkor azt mondhatnám, hogy nagyon-nagyon sok kisbuszt fogtok látni, legalábbis, hogyha eljöttök ide ilyen kisebb városokba, és nagyon-nagyon sok
picike autót fogtok látni, ilyen kis dobozautócskákat. Egyébként a kis autók és a nagy autók is alapvetően ilyen doboz alakúak. Szerintem szedánt azt kimondottan keveset fogtok látni, kombit azt még kevesebbet fogtok látni. Ennyi volt ez a mai videó mára, és kérlek szépen, hogyha úgy gondoljátok, hogy ez érdekes volt, akkor nézzetek végig még a csatornákon, hát ha találtok valami újabb vagy régebbi érdekes videót, és hagyjatok erre a videóra egy lájkot, és ha gondoljátok, akkor nyomjatok nekem egy feliratkozást is, hogyha még nem vagytok feliratkozva, valamint egy kommentet. Ez mind ahhoz segít hozzá, hogy egy picikét visszahozzon a YouTube-ba belefektetett pénzből, és mi pedig egyre több videót tudjunk, és egyre érdekesebb videókat tudjunk nektek hozni. És köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok velünk, és írjátok meg tényleg, hogy mit gondoltok ezekről az autókról, amiket itt láttatok a videó során, és írjátok meg nekem, hogy melyik az, amit elfogadnátok, vagy esetleg melyikek azok, amik Magyarországon is vannak, csak én nem tudtam róla. Szép napot mindenkinek. Ciao.